nagyfér, ez Misi, ez kapitány, ez Szefi, és ez pedig Borka. Az ő helyük ez? Itt is szoktak aludni? Igen. Kicsi nekik ez a hely? Igen. Ők a kis lovak ilyen picibe aludnak, hogy itt 2 szénabálva van, ez meg az. És ide azért raktak ezt a nagyot, mert ez mindjárt elfogy. És mit csináltok annak a szénabálában? Etetjük a lovakat. De mondjuk, azért jól kell figyelni, mert ez a széna, az pedig ott a szalma. És csak szénát szabad nekik adni? Aha, a szalmától megfájdul a pocakuk, mert a szalmától a szalma nekik a fekvőhelyük. Mert hogy ne kapjunk el a patájuk, mert nincs rajtuk patka, hogyha aludnak, és ők elva aludnak. Ó, nem fáradnak el? Nem. Itt. És soha nem fekszenek le? Hát nagyon néha. Ide bemehetek? Csak mennél. De ezek így be vannak töltve, mert holnap lesz egy lovas verseny, és az messze van, és elviszünk szénát. De mi már oda nem megyünk, csak erre a 5 napra jöttünk, és ez a 5. nap. De még mutatok egy tök jót, jó? Gyertek! Itt ráz a áram, mert itt be van kapcsolva áram, hogy ne szabaduljanak ki a lovak. És nektek nem szabad hozzányúlni? Nem, de viszont ott a titkos ösvényen van a kikapcsoló, meg a bekapcsoló áramhoz. Értem, de azért te nem menjél oda. Nem megyek.